Köszönöm, doktor. Mit mondott az orvos? Azt mondja, Péternek amnéziája van. Súlyos? Nem tudni. Bemenjünk. Be. Péter. Az ott gomba? Ti kik vagytok? Péter. Hát tényleg nem emlékszel? Hát te vagy A gyermekünk. Drágám, nem gondolod, hogy meggondolatlan badarság volt azt mondanunk Péternek, hogy ő a mi gyermekünk? Valóban komisság. De csak így teljesedhet be a szerelmünk. Ez igaz. Petike! Anya, apa, elmehetek a barátaimmal focizni? De Petike, neked nincsenek barátaid. Te csak ránk számíthatsz. Mi neveltünk téged szeretetben. Melegségben. A többi gyerekek csak kujtorognak, lődörögnek, csámborognak, csellengenek, lézengenek. Hőzöngenek. Mi lenne, ha elmennénk például... Például új játékokat venni. Na? Hát... Jó... We're tiny, we're toony, we're all a little loony. And in this cartoony, we're invading your TV. We're comic dispensers, we crack up all the censors. On Tiny Toon Adventures, get a dose of comedy. So here's at the Acres, it's a whole wide world apart. Our home sweet home, it stands alone, a cartoon work of art. The scripts were rejected, expect the unexpected. On Tiny Toon Adventures, it's about to start. They're furry, they're funny. They're Baz and Buster Bunny. Montana Max has money. Elmira is a pain. He's hunting And plucky. Dizzy Devil yucky. Furballs are yucky. And Go-Go is insane. At Acme University we earn our Toon degree. The teaching staff's been getting laughs since 1933. We're tiny, we're toony, we're all a little loony. It's Tiny Toon Adventures, come and join the fun. And now our song is done. És akkor a hatalmas, vérengző oktopusz elkapta a kis vakondot. Kirántotta a fogait, hogy harapni sem tudott többé. Kinyomta a szemecskét, nem látott semmit. És kitépte a szívét, mely már nem dobogott többet. Boldogan éltek, de meghaltak. Jó éjszakát, Petike! Ne kenjük be Vigbalzsammal a mellkasát? De... Jó. Úgy örülök, hogy végre minden jóra fordult. Végül minden gördülékenyen halad, látod? Látom. Anya! Apa! Petike! De nagyon rosszat álmodtam, és ezt találtam a pártám alatt. Zsanett.